Az egyik internetes portál megkérdezte olvasóit, elvennék-e az idősek jogosítványát. A legtöbb szavazatot mintegy 15 ezeret az a válasz kapta, ami így szólt: nem, de a jogsi megújításának szabályait újra lehet gondolni. A téma azért lángolt fel, mert az elmúlt időszakban több olyan balesetről lehetett hallani, amiket idős sofőrök okoztak. Köztük volt a 88 éves Vidrai Tamás, televíziós személyiség is, aki kanyarodás közben okozott balesetet Budapesten. Senki nem sérült meg. Egy 70 éves férfi nem volt ilyen szerencsés, aki az 51-es főúton lesodródott kocsijával az útról. Neki ütközött egy másik járműnek, majd az útmenti árokba borult. Életét vesztette. Emlékezetes az a 2 évvel ezelőtti tragédia is, amikor egy 85 éves férfi tévedésből felhajtott az M5-ös autópályára, majd tolatni kezdett a belső sávban, és összeütközött egy szabályosan haladó autóval. A balesetben a sofőr felesége életét vesztette. A Tolnai megyeszékhely lakosainak véleménye megoszlik arról, hogy milyen módon és mennyire kellene korlátozni azt, hogy az idősek volán mögé ülhessenek. Van, aki szinte ellentmondást nem tűrően gondolja azt, hogy 70 év fölött már nem szabadna vezetnie az embereknek. Azért 70 fölött már nem olyan a reflexük, meg hát azért elég sok baleset is van ilyenből kifolyólag, úgyhogy mindenféleképpen. De akad olyan is, aki szerint elég, ha az orvos ellenőrzi az illető alkalmasságát. Attól függ, hogy milyen állapotban van. Szerintem ez így jó, hogy orvos vizsgál és megállapítja, hogy lát az ügyfél, nem lát, fel tudja mérni a helyzeteket. Tolna megyében is volt olyan év, hogy kiugróan magas volt azon balesetek száma, amiket idős sofőrök okoztak. De ha nagyobb időtávot nézünk, nem ez a helyzet. A legtöbb balesetet a 30 és az 50 év közöttiek okozzák, mondja Megyeri Zsolt, a Tolna megyei rendőrfőkapitányság közlekedés-rendészeti osztályvezetője. Az idősebb életkorúak a balesetek 25%-át okozzák, vagy szenvedik el. Ugye itt azért mondom a szenvedik el, mert gyakorlatilag az életkor, illetve ugye a csontozat, ahogy öregszik, gyakorlatilag a sérülés foka is nagyobb lehet, sajnos ezáltal. Ha ugye a körzeti orvoshoz megy, ő azt azért tudja, hogy esetleg milyen gyógyszert szed a gépjármű vezetője adott esetben, és hogy azok közül, a gyógyszerek közül mi az, ami esetleg befolyásolhatja a vezetési képességet hátrányosan, gyakorlatilag, és ennek az összességében tudja azt mondani az orvos, aki a vizsgatot végzi, hogy alkalmas a vezetésre, vagy nem alkalmas a vezetésre, és ha egy balesetet tekintünk, és azt az eredményt kapjuk mondjuk szakértői vélemény alapján, hogy már pedig a gépjármű vezetője esetleg valamilyen oknál fogva mégis csak alkalmatlan a vezetésre, akkor van egy olyan lehetőség egyébként a rendőrségnek, hogy ilyen esetekben pályaalkalmassági vizsgálatra elküldeni a gépjármű vezetőjét, és gyakorlatilag ott egy sokkal komolyabb, részletesebb vizsgálatnak vetik alá a gépjármű vezetőt, és ők majd akkor eldöntik, hogy ő a továbbiakban a közlekedésben részt vehet-e, vagy sem. Megyeri Zsolt szerint a vezetői alkalmasság nem kizárólag életkor függő. Vannak aktív idősek, és vannak figyelmetlen, rossz életmódot élő, lassan reagáló középkorúak, fiatalok is. A szakember nem venné el az idősek vezetési lehetőségét, hanem egy vezetéstechnikai vizsgával méretné fel, ki hogy és milyen gyorsan reagál egy váratlan helyzetre, és azt is, emlékszik-e a közlekedési szabályokra. Ha ezt meg tudja csinálni, meg tudja rajzolni egy kis mutatót, hagymutatót, és megkérjük rá, mondjuk rajzolva 3/4-et, ezt meg tudja csinálni, akkor nagy valószínűséggel azért van az észlelésnek, nincs annak baj. Sranc Róbert, szekszárdi háziorvos éppen azt a feladatot írja körül, amit a jogosítványa rendelkezők szellemi képességének felmérésére szokott alkalmazni. Az orvos ritkán nem újítja meg a 70 év felettiek vezetői engedélyét. Azt mondja, nem éri el az 1%-ot sem az elutasítottak aránya. Azt mondja, különböző betegségeknél kell fokozottan odafigyelni az orvosoknak a gyógyszerek vezetésére gyakorolt hatása miatt. Magyarországon 40 éves korig 10 évente, 40 és 65 éves kor között 5 évente, 65 éves kor felett 3 évente kell a szem, a mozgásszervek és egyéb képességek átnézését magába foglaló egészségügyi vizsgálatnak alávetnie magát annak, aki vezetni szeretne. 70 év kor felett pedig maximum 2 évvel lehet adni egy jogosítványt, de ha valakinek valamilyen betegsége van, például szívbetegsége, cukorbetegsége, vagy eszmetvesztéssel járó, jó, rosszul érte van, akkor
gyakorlatilag lehet ennél sokkal rövidebb, vagy egyáltalán nem adható meg a jogosítvány. A házi orvosok ilyen esetben szakorvosok véleményét figyelembe véve hozzák meg a döntést. Schranz Róbert szerint ez nem könnyű feladat, hiszen számos tényező, mint a reakcióidő, csak vezetés közben mérhető fel igazán.